Shroudbreaker tótélt bármelyik outposton elkezdhetjük, ugyanis az ehhez szükséges könyvet a Mysterious Stranger mellett találjuk. Lehetőségünk van a hajón is elkezdeni ezt, viszont szerintem lényegesen egyszerűbb, ha csak elkezdünk egy játékot, és a kocsmában is találjuk magunkat. Fontos, hogy Safer Seas opciót kiválasztva kezdjünk neki a játéknak, később elmagyarázom miért. Magát a kalandozást pedig ezzel a könyvvel interaktálva tudjuk elkezdeni. Ha nem egyedül játszunk, a csapatunk minden tagjának a könyv közelében kell lennie a kezdéshez. Amint ez megtörtént, a Mysterious Strangernek lesz néhány szava hozzánk. Miután meghallgattuk tanácsait, összegezzük, mi a feladatunk. A Shroudbreaker visszaszerzése, amely egy ősi kincses kamrában van elrejtve. Ahhoz, hogy ehhez hozzáférjünk, szükségünk lesz egy totemre, mely egy ősi ládában van elrejtve, ennek pontos helyét a Pirate Lord elsüllyedt hajójának naplójában találjuk. Utóbbinak visszaszerzése lesz első célunk. Kalandkönyvünkben olvashatjuk, hogy a hajó a Burning Blade-del való csatározások közepette alul maradt, és Crooked Mass és Crux Hollow között süllyedt el. Célunk tehát nem lesz más, mint az N13 koordinátáknál található feltérképezetlen sziget lesz. Miután megérkeztünk, a sziget északnyugati oldalán olvassuk el ezt a naplót. Ez szükséges a 100%-os teljesítéséhez a történetnek. Ezen kívül még 4 naplót kell begyűjtened, amik olyan szigeteken vannak, amelyekre nem feltétlen kellene ellátogatnod a történet teljesítéséhez. Ezeket akár később is begyűjtheted, mivel a 100%-os teljesítéshez minden tótélt 5 alkalommal kell végigjátszanod. A hiányzó naplókat ezeken a szigeteken találod: Ancient Spire Outpost, Devil's Ridge, Thieves Haven és Plunder Outpost. Az N13 koordinátán található szigetre visszatérvén, annak északnyugati oldalán alá is merülhetünk, hogy megpillantsuk az elsüllyedt hajót. A kapitányi kabinban pedig a Pirate Lord egykori székének karfáján meg is találjuk a hajónaplót. Ez pedig új lapokat ad hozzá kalandkönyvünkhöz. Az újonnan hozzáadott lapoknak köszönhetően végigkövethetjük a hajó útvonalát, hogy megtaláljuk a ládát. Ez az útvonal többféle lehet, így a tiéd valószínűleg különböző lesz az enyémtől. Minimális angol tudás szükséges ennek a követéséhez. Hogy megkönnyítsem a dolgod, próbálj a kulcsszavakra fókuszálni, mely esetemben így néz ki: Plunder Valley, kelet, kis sziget, kelet, szigetlánc, északkelet, láda az északi oldalán egy kis szigetnek. Ha ezt követed, minden bizonnyal te is hamar rá fogsz akadni a ládára. Ha megvan a sziget, hajózzunk is oda, és a hajónaplónak megfelelő oldalán szigetünknek meg is fogjuk találni ezt az ősi ládát. Nézzük meg, milyen kincseket rejt. Újabb oldalakat kaptunk kalandkönyvünkhöz, és egy totemet, amivel kinyithatjuk az ősi kincses kamrát, ahol a Shroudbreaker van elrejtve. Ebből a totemből 6 különbözőféle létezik, mindegyik más szigeten navigál el. Esetemben, és az esetek 99%-ában a Scarabeus totemet kapott te is, mivel egyedül vagyunk a szerveren, és senki más nem lesz a célszigetünk közelében. Látjátok, ezért is volt fontos, hogy a Safer Seas opciót válasszuk ki a menüből. Ha esetleg te mégis másfajta totemet kaptál, akkor itt egy kis segítség a helyes sziget megtalálásához. Crux Hollow esetén hajónkat ezek mellett a vizesések mellett horgonyozzuk le. A kamrát pedig nem messze ezektől találjuk. Használjuk a totemet, ami kinyitja az ajtót. Lobbantsunk lágra a kőasztal körül látható 4 fáklyát, aminek hatására lezáródik a kőajtó, és víz kezd el beömleni. Pánikra viszont semmi ok, ugyanis a puzzle rendkívül egyszerű. A könyvben található 3 sorszimbólumot kell párosítanunk az oszlopokon találhatóakkal. Tehát így. Majd Enter. Ismételjük meg ezt a másik 2 szimbólum sorral is. A puzzle második részének teljesítéséhez pedig 3 darab medált kell megtalálnunk, melyeknek pontos helyét a kőasztalon megjelenő képeken láthatjuk. Tehát ássunk itt, itt, és itt. Az utolsó medál kőasztalba való illesztésével pedig fel is tárul az ősi trezor, mely a Shroudbreaker-t rejtette. Vigyük is gyorsan vissza a legközelebbi outpostra, és amint átadtuk azt a Mysterious Strangernek, be is fejeztük az első tótélt. 100%-os teljesítéshez nincs más dolgunk, mint még 4-szer megismételni ugyanezt, és ha még nem gyűjtöttük össze a naplókat, akkor valamelyik végigjátszás során arról sem feledkezzünk meg. Remélem tudtam segíteni ezzel a rövid kis útmutatóval.
Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Találkozunk a tengeren, kalózok!